Sziasztok, jó reggelt! Ahogy megígértem nektek, úgy elkezdem készíteni a finom fácánlevest a vasárnapi ebédre, ahogy jönnek a vendégek. Sajnos a kislányom az még nem kelt fel, mert alszik, de én azért megpróbálom kihozni a legtöbbet belőle. Sajnos a fácát nem sikerült rendesen megpucolni, ezért nyúzás lett belőle. Igaz, kicsit korán van, mert fél hét lesz pár perc múlva, de hogy minél finomabb legyen a leves, annál tovább kell főni. Legalább egy 5 órát. Jó finom legyen és puha. Mivel a kislányom még alszik, így egyedül csinálom. Megpucoltam a zöldségeket, amit mindjárt meg is mutatok nektek. Sárgarépa lesz benne, fehérrépa, zeller, káposztalevél, paprika, paradicsom, fokhagyma, hagyma, igaz, az még nincs itt, meg teszek bele még 2 szem babérlevelet. Belekerültek a zöldségek, a húsi benne van, és szép lassan nekiállok főzni a húslevest. Annyi dolga van, hogy szép lassan bugyborékozva följön. Itt van a segítségem, így segít, így nyomja az ágyat. Kislányom, mi lesz a húslevessel? Domcsikám, mi lesz a fácán húslevessel? Mi lesz? Apa fogja megfőzni? Igen? Jól van, apa megfőzi neked finom húslevest. Jó, köszönj azért a videóba. A levesünk elkezdett pötyögni szépen, a fácán ereszti ki szépen a zsírját, az aranysárga zsírt, ettől lesz szép sárga a leves. Annyi dolgunk van még vele, hogy lehaboljuk majd, amikor kell. Lehaboltuk a levesünket, szépen kieresztette a zsírját, szépen gyöngyöződik. Annyi dolga van, hogy följön, és minél finomabb legyen. Sziasztok! Elkészült a fácán húsleves, megjöttek a vendégek közbe, és elkezdődött a vasárnapi ebéd. Jó étvágyat kívánok hozzá! Sziasztok!